gyerekek! Jó napot kívánok, télnapokás! Ó, ennyi szép kis gyerekek! Jaj, hát hova jöhetek én? Oda készítettük a Jaj, széket, vagy még sorompót is kaptam. Sorompót. Jaj. Na, hallja. Figyeljetek gyerekek, de köszönjünk először a télnapokat. Inkább úgy, hogy jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Foglalj helyet nálunk, készültünk neked egy kis versikével, énekkel, jó? Köszönöm szépen. Figyeljetek. Télnapon itt van, hó a subája, jég a cipője, leng a szakája, járját terizsák, pirosan a aranyán, égszalas húsa, számlepítette, gömbölyű zsákját, átfeledítette, járját terizsák, pirosan a aranyán. Nagyon ügyesek vagy. Álljunk fel. Ronaldinada, télapó ünnepén. Tipp-topp, tipp-topp, kijön a szóban. Hip-hop, hip-hop, ki van az ajtóban? Itt van már a nagyszakáló télapó, csupa jó, pusztanyában dió, mogyoró. Hip-hop, hip-hop, örül a sok gyermek. Hip-hop, hip-hop, télapó hittermek. Mit hozott a nagyszakáló télapó? Csupa jó, pusztanyában dió, mogyoró. Még állok? Roli, gyere meg! Gyere, Nóra fölött. Mellette. Ide is állhattok. Jó, így. Jó, aki a legjobb volt. Mikulás bácsi. Legjobb volt. Én nagyon jó voltam, de a piturkák voltak szerintem a legjobbak, és ővelük kellene kezdeni, jó? Picikékkel? Picikékkel, vendég kisbabákkal, Jó, jó? hát akkor jöjjenek a picike babák. Majd Csináljuk egy A pici babák, hol vannak? Timike. Timike, gyere. Timike. Jó? Adj, gyere te is. Jó?